Szia! Én Csilla vagyok a Plain Hungarian-től, és magyarul tanulóknak készítek kurzusokat, podcastot és néha videókat. Arra gondoltam, hogy a mai epizód témája a betegségek lesz, egyrészt azért, mert nekem ez most sajnos aktuális, mivel már 1 hónapja beteg vagyok, másrészt pedig azért, mert úgy gondolom, hogy nagyon jó szókincset tudsz tanulni ebből a részből. Nyugi, nem panaszkodni akarok ebben az epizódban, hanem inkább betegséggel kapcsolatos történeteket elmesélni. Minden hónapban 2 podcast epizódom szokott megjelenni, az egyik 14-én, a másik 28-án, és amióta ezt a podcastot csinálom, most volt először olyan, hogy 14-én nem volt podcast epizód egyáltalán, és ez a betegségem miatt volt. Már több szövegem is meg volt írva, de annyira köhögtem, hogy egyszerűen nem tudtam felvenni ezt az epizódot. Viszont kompenzációként kikerült a YouTube csatornámra egy új videó, amiben egy szerb-amerikai fiúval, Vladimirrel beszélgetek az ő nyelvtanulási szokásairól. Nekem nagyon tetszett az a rész, amikor Vladimir arról beszélt, hogy hogyan gyakorolja a magyar nyelvet a feleségével, aki egyébként nem beszél magyarul. Szóval, ha érdekel ez a videó, akkor menj fel a YouTube csatornámra, Plain Hungarian, és ott megtalálod. Ezt az epizódot most szabadon veszem föl, ami azt jelenti, hogy nem írtam meg előre a szöveget, és azért csinálom így, mert többen is mondtátok, hogy az ilyen epizódokat szeretitek a legjobban. Tudom viszont azt, hogy az ilyen epizódokat nehéz érteni, lehet, hogy gyorsan beszélek, túl hosszúak a mondatok, vagy sok szót nem ismersz, ezért ezt az epizódot videós formában is közzé teszem a YouTube csatornámon, ahol be tudod kapcsolni a magyar és az angol feliratot, és remélem, hogy ez nagy segítség lesz neked. Ha pedig podcast formában hallgatod most ezt az epizódot, akkor azt javaslom, hogy menj fel a Ko-fi oldalamra, ahol mindössze $10 le tudod tölteni a podcast átiratát, ha csatlakozol a havi előfizetéses tagságomhoz. Ha pedig egy magasabb csomagot választasz, akkor még csomó extrát is kaphatsz, például akár egy magyar órát is velem. Az első történet, amit el akarok mesélni, az a mostani betegségem története. Az egész úgy kezdődött, hogy február végén vonattal elmentem Romániába meglátogatni a barátnőmet, aki magyar, de Romániában él. Délután a kisfia belázasodott, ez azt jelenti, hogy lázas lett. Este már én is lázas voltam, és nagyon fájt a torkom, a fejem, köhögtem, és bágyat voltam. Bágyatnak lenni azt jelenti, amikor nincs erőd, nincs energiád, amikor ilyen csendes vagy és lassú a betegség miatt. Szóval elég bágyat voltam, és azt gondoltam, hogy elkaptam a betegséget a kisfiútól. Ezt így szoktuk mondani, hogy elkapni a betegséget, elkapni a vírust. A kisfiú viszont néhány nap múlva szerencsére meggyógyult, én viszont még mindig beteg vagyok, és az idők során csak rosszabb és rosszabb lett a betegség, úgyhogy most már azt gondolom, hogy valószínűleg a vonaton kaptam el a Covidot, és így kezdődött ez az egész betegség. Mint valószínűleg a legtöbb magyar, először pálinkával próbáltam meggyógyítani magam. Ez szerintem teljesen normális. Nem mondom, hogy mindenki így csinálja, de biztos nagyon sok családnál megvan ez, hogy fáj a fejed? Igyál egy pálinkát. Fáj a torkod? Igyál pálinkát, az fertőtlenít. Fáj a hasad? Igyál pálinkát, az segíteni fog. Fáj a fogad? Pálinka. Szóval először én is ezzel próbálkoztam, de nem segített, úgyhogy elmentem az orvoshoz, kaptam antibiotikumot és köptetőt, ezt mind be is szedtem, de nem lettem jobban, nagyon-nagyon köhögtem, lázas már nem voltam, de a köhögés egyre erősödött, úgyhogy még 2-szer visszamentem az orvoshoz, kaptam ilyen gyógyszert, olyan gyógyszert, most már jobban vagyok és dolgozni is tudok, de még mindig nem az igazi, mert még mindig köhögök, és egy újítás, hogy az elmúlt 3-4 napban a torkom is fájni kezdett, ami furcsa, mert csak az elején fájt a torkom, aztán nem, és most megint. Milyen betegséggel kapcsolatos szókincset lehet itt tanulni? Ugye mondtam azt, hogy belázasodni, belázasodik, amikor valaki elkezd lázas lenni. A láznál lehet mondani azt, hogy lázas vagyok, lázam van,
A láz az lehet magas, lehet mondani, hogy magas lázam van, de ha még nem láz, akkor azt szoktuk mondani, hogy hőemelkedésem van. Aztán persze lehet mondani azt, hogy fáj a torkom, fáj a fejem, köhögök, szédülök. Lehet ilyen tüneted is, hogy folyik az orrom, vagy épp el van dugulva az orrom. Szerintem az influenza, covid, nátha betegségeken kívül, amivel a leggyakrabban találkozunk, az a hassal kapcsolatos betegségek, és ilyenkor lehet mondani azt, hogy fáj a hasam, hányingerem van, hányok, vagy megy a hasam, hasmenésem van. Szerencsére ilyen bajom most nincs, úgyhogy térjünk is át a következő történetre, ami a Harry Potterrel lesz kapcsolatos. Jó pár évvel ezelőtt, ami azt jelenti, hogy sok évvel ezelőtt, a barátom és én egyszerre lettünk influenzásak. Nagyon-nagyon betegek voltunk, és magas lázunk volt. Annyira nem éreztük jól magunkat, hogy Ottóval, a kutyánkkal sem tudtunk lemenni sétálni, és az egyik barátunkat hívtuk fel, hogy jöjjön el és sétáljon Ottóval, pedig a park ott volt a házunk mellett, de nem tudtunk fölkelni az ágyból. Én egyébként nem is ettem, egyszerűen nem esett jól az étel, ami azt jelenti, hogy semmit nem volt kedvem enni, úgyhogy csak kígyóborkát ettem szinte, úgyhogy sokat fogytam is, főzni se volt erőnk. Nagyon betegek voltunk, és eljött az a pont, amikor úgy éreztem, hogy na jó, ez kész, vége, én meghalok, ezt nem lehet túlélni. És akkor a barátommal kitaláltuk azt, hogy nézzük meg a Harry Potter filmeket, mert hát nem kéne úgy meghalni, hogy én ezt soha nem láttam. Tudom, hogy mindenki szereti, vagy lehet, hogy nem mindenki szereti, de senkit nem ismerek, aki nem szereti a Harry Potteres dolgokat. Engem viszont teljesen hidegen hagy, egyáltalán nem érdekel ez a varázslós világ, nem olvastam a könyveket, és amíg nem lettem influenzás, nem néztem meg a filmeket sem, úgyhogy itt ezen a ponton, amikor nagyon beteg voltam, akkor az összes filmet megnéztük néhány nap alatt. Semmire nem emlékszem belőle egyébként, de hát lázasan filmet nézni, ez szerintem ilyen. Ezt a két történetet szerettem volna a betegséggel kapcsolatban elmondani, és hogy valami jó dolog is legyen a végére, szeretnélek meghívni téged májusban Magyarországra, mert a barátommal közösen egy 5 napos kirándulást szervezünk magyarul tanulóknak. A kirándulás ötlete onnan jött, hogy szerencsére már nagyon sok diákommal tudtam találkozni, és mindenféle helyekre elmentünk. Van, akivel Londonban találkoztam, vagy Lisszabonban, de a legtöbb emberrel Budapesten, illetve voltunk Pécsen is, voltak, akik eljöttek ide, arra a helyre, ahol élek, és az egyik legjobb kirándulás az volt, amikor a Hortobágyra mentünk együtt. Ez a hortobágyi kirándulás egyébként teljesen random alakult, nem volt előre megbeszélve, de annyira jól sikerült, hogy ekkor döntöttük el a barátommal, hogy ilyeneket szeretnénk szervezni, mert mindannyian nagyon jól éreztük magunkat, és a barátom a munkája miatt egyébként is sokszor szokott ilyen kirándulásokat, konferenciákat, táborokat szervezni, úgyhogy úgy gondoljuk, hogy jók vagyunk ebben. Na és hogy mit fogunk csinálni, és milyen programok lesznek? Szerintem nagyon sok jó dolgot fogunk csinálni, például el fogunk menni a Hortobágyra együtt, ami az egyik kedvenc helyem. Itt meg tudjuk nézni a naplementét, ami szerintem nagyon csodálatos, hogy nincs semmi épület, csak a nagy puszta, a természet, és itt mindent nagyon jól lehet látni. Itt tudunk ősi magyar állatokkal találkozni, és még lesznek farkasok is. Fogunk evezni, elmegyünk Tokajba, leszünk borkóstolón, fogunk együtt főzni Bográcsban, persze lesz városnézés is, megnézzük például Debrecent, elmegyünk Cseppkőbarlangba, fogunk néptáncot tanulni, és persze lesznek magyar nyelvi játékok és programok is, és ezen kívül még nagyon sok minden. Mindenkit nagyon nagy szeretettel várok, akit érdekel ez a kirándulás, szerintem nagyon szuper lesz. Ha félsz egyedül eljönni, akkor nyugodtan hozd magaddal a partneredet, vagy a barátodat, barátnődet, nem baj, hogy ő nem tanul magyarul, mert biztos, hogy ők is jól fogják érezni magukat velünk. A kirándulás díja egyébként 1300 €,
amiben minden benne van. Szerintem ez az egyik legjobb dolog benne, hogy neked semmit nem kell csinálni, csak eljössz Budapestre, ott találkozunk, aztán együtt megyünk mindenhova kocsival, és a végén Budapestre megyünk vissza együtt. Olyan helyekre is el fogunk menni, ahova egyedül turistaként biztos, hogy nem mennél el, úgyhogy nagyon sok jó kalandunk lesz, és lesz egy csomó minden, ami a magyar nyelvvel, a magyar kultúrával és a magyar emberekkel kapcsolatos. Kapsz tőlem például 2 e-bookot, és lesznek mindenféle magyar nyelvi játékok, és amiben a legjobban bízom, hogy kialakulnak majd barátságok a résztvevők között, és tudtok majd együtt beszélgetni magyarul a kirándulás után is. A kirándulás díjában minden benne van, az úti költség az egyes helyek között, a szállás, a reggeli, a vacsora, az összes program, belépő, idegenvezetés, tényleg minden. Egyetlen egy dolog van, amire majd még pluszban kell költened, az az ebéd, mert minden nap együtt fogunk étterembe menni, és úgy gondoltuk, hogy ezt mindenki magának fizeti, mert így akkor mindenki annyi magyar ételt tud kipróbálni, amennyit csak szeretne. Úgyhogy lehet majd enni gulyáslevest, marhapörköltet, lángost, kürtős kalácsot, aranygaluskát, rákóczitúróst, bármit, amit csak szeretnél. Már van egy kis csapatunk, nagyon jó kis társaság gyűlt eddig össze, de van még néhány hely, úgyhogy nagyon remélem, hogy veled is találkozom, mert szerintem ez lesz az egyik legjobb dolog az idei évemben. Köszönöm, hogy meghallgattad ezt az epizódot, és ne felejtsd el, a YouTube csatornámon megtalálod magyar és angol felirattal is ezt a videót, a Ko-fi oldalamról pedig le tudod tölteni az átiratot. Ha bármi kérdésed van a kirándulással kapcsolatban, akkor nyugodtan írj, mert nem szeretném azt, hogy érdekel a kirándulás, de van még valami kérdésed, és ezért inkább nem jössz. Úgyhogy mindenképp írj, nagyon szívesen válaszolok. Szia!